Köszöntöm a kedves hallgatókat! Elérkeztünk az imanapi harmadik felolvasásunkhoz, 2023. december 3-ához, vasárnaphoz. Imanapi felolvasásom címe: Ismer-e téged Isten? Mielőtt a felolvasást megkezdeném, kérek mindenkit, hogy imádkozzunk. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön a te országod, legyen meg a te akaratod, miképpen a mennyben, azonképpen a földön is, a mi életünkben, lelki életünkben, hogy lelkiképpen tudnánk élni, hozzád felemelni szívünket, lelkünket, értelmünket, imánkat, hogy meghallgatásra találva te nálad, te igazgasd életünket, sorsunkat mindenkoron, hogy megállhassunk a megpróbáltatásokban, lelki küzdelmekben, harcokban, hisz nem elvilági hatalmasságok ellen van nékünk tusakodásunk, hogy fel tudjunk fegyverkezni mindazokkal a lelki fegyverzetekkel, melyekkel ki tudjuk oltani gonoszságnak összes nyilait. Add meg, kérünk, hogy a felolvasásban is általad helyesen hasogadva az igazságnak igéit, szent lelked templomává épülve, tudjuk sikeresen, lelkiképpen élve, lelkiképpen gazdagodva ezt a felolvasást megtartani, szent nevednek dicsőségére, mindannyiunk lelki épülésére, gyarapodására, gazdagodására, hogy mindazt a világosságot, melyet kiárasztasz ránk, tovább tudjuk adni a világba, minél több léleknek üdvösségére, saját üdvösségünknek gyarapítására, elősegítésére. A te akaratod, te szándékod valósuljon meg a mi életünkben, most és mindörökkön örökké, az Úr Jézus Krisztus vére érdemére kérünk. Amen. Mielőtt megkezdeném az imanapi felolvasást, pár gondolatot szeretnék Péter első leveléből idézni. Ő általa adta meg számunkra az Úr épülésünkre, gazdagodásunkra, és hogy hogyan hasogassuk az igazságnak igéit mindenkoron, hogyan küzdjünk a napi küzdelmekben, hogy Jézus Krisztus legyen mindenkoron mi példaképünk. Itt mondja Péter számunkra, hanem amiképpen szent az, aki elhívott titeket, ti is szentek legyetek teljes életetekben, mert megvan írva, szentek legyetek, mert én szent vagyok. Istennek igéje által, mely él és megmarad örökké mi bennünk. Néktek példát hagyván, hogy az ő nyomdokait kövessétek, az Úristent pedig szenteljétek meg a ti szívetekben. Megszentelve a mi megváltónkat a mi szívünkben, odaadó lelkülettel, figyelmesen, szívünkbe zárva minden egyes gondolatot, melyet az imanapi felolvasásban az Úr számunkra megadott, zárjuk szívünkben mindezeket az igazságokat, hogy épülésünkre, gazdagodásunkra legyenek azok. Ismer-e téged Isten? Isten mindent tud, az ihletett írások elmondják nekünk, hogy Isten mindent tud, vagyis mindent tudó. Hogyha vádol minket a szív, mivel hogy nagyobb az Isten a mi szívünknél, és mindent tud. Ez azt jelenti, hogy neki mindenről tökéletes ismerete van. Neki semmit nem kell megtanulnia, és nem kell rájönni a dolgokra. Isten mindent tud, ami már eddig megtörtént, és ami ezután fog történni. Minden tudása azt jelenti, hogy tökéletes ismerettel, megértéssel és bölcsességgel rendelkezik. Isten a forrása minden értelemnek, természeténél fogva rendelkezik minden tudással. Az ő képmására teremtett minket, tehát egészen biztos, hogy ismer minket. Isten lát mindannyiunkat, mert ő ellát a föld határira, ő lát mindent az ég alatt. Isten ismert minket, mielőtt megszülettünk. Dávid király ezt mondta: látták szemeid az én alaktalan testemet, és könyvedben ezek mind be voltak írva, a napok is, amelyeken formáltatni fognak, holott egy sem volt még meg közülük.
Isten így szól Jeremiáshoz: mielőtt az anyaméhben megalkottalak, már ismertelek, és mielőtt az anyaméhből kijövél, megszenteltelek. Profétának rendeltelek a népek közé. Krónika első könyvében, a 22. fejezet 9. versében azt olvashatjuk, hogy Salamon király életének körülményeit Isten előre látta. Az Úr Jósiásnak 32 évvel születés előtt adta a nevét, és megjövendőlte életéről, hogy azon kevés királyok közé fog tartozni, akik engedelmeskednek Istennek, és azt teszik, ami helyes az ő szemében. Ábrahám azt az ígéretet kapta Istentől, hogy nemzetek származnak majd tőle, bár abban az időben még nem volt gyermeke, mert felesége Sára meddő volt. 25 évet vártak a megígért gyermek Izsák születésére. Sára úgy gondolta, hogy segít Istennek ígérete beteljesítésében, és szolgálóját, Hágárt feleségül adta Ábrahámhoz, így fogant egy gyermek. Habár ez nem Isten terve volt, ennek ellenére kegyelméből megvigasztalta Hágárt egy profécia beteljesedésének ígéretével. Amikor Ábrahám 99 éves volt, Isten megígérte neki újra a rég várt gyermeket. Az Isten pedig mondta: kétség nélkül a te feleséged Sára szül néked fiat, és nevezd annak nevét Izsáknak. És megerősítem az én szövetségemet ővele örökkévaló szövetségül, az ő magvának utána. Keresztelő János születése úgy szintén meg volt jövendőlve. Krisztus születését előre közölte az Úr angyala, amikor megjelent Máriának. És mondta néki az angyal: ne félj, Mária, mert kegyelmet találtál az Istennél. És imi fogansz a te méhedben, és szülsz fiat, és nevezd az ő nevét Jézusnak. Ez nagy lészen, és a magasságos fiának hivattatik, és néki adja az Úristen a Dávidnak, az ő atyának királyi székét. Az Úr, aki mindenkit ismer, még születés előtt minket is egyenenként ismer. Isten ismeri a gondolatainkat. Isten mindent tud, amit vala megtettünk, de még azt is, amit gondoltunk. Isten tényleg mindent tud rólunk. A Zsoltáríró így szól: te ismered ülésemet és felkelésemet, messziről érted gondolatomat. Eltitkolhatjuk gondolatainkat mások elől, sőt, szándékosan hazudva meg is téveszthetjük őket gondolataink felől. De semmit nem tudunk elrejteni Isten elől. A Biblia ezt mondja: és nincsen olyan teremtmény, amely nyilvánvaló nem volna előtte, sőt, mindenek meztelenek és leplezetlenek annak szemei előtt, akiről mi beszélünk. Isten a tudás istene. Anna, Sámuel édesanyja, így imádkozott: ne szóljatok oly kevélyen, oly nagyon kevélyen, szátokból ne jöjjön kérkedő szó, mert minden tudó Isten az Úr, és a cselekedeteket ő ítéli meg. Dávid király ezt mondta: elől és hátul körülzártál engem, és fölöttem tartott kezedet. Csodálatos előttem tudás, magasságos, nem érthetem azt. Isten ismeri a jövőt. Isten mindent tud, hogy mi fog történni. Az Úr így szólt: ki megjelentem kezdettől fogva a véget, és előre azokat, amik még meg nem történtek, mondvám, tanácsom megáll, és véghez viszem minden akaratomat. Isten megmondta előre Ábrahám jövőjét. Mózes első könyvének 18. fejezet 18. versében jövendőlést mondott Ben-Hadádról, Szíria királyáról, Ezékiás királyról, a Salamon királyról. Az Úr, aki tudta ezeknek az embereknek a jövőjét, egyértelműen ismeri a mi jövőnket is. Tehát vessük alá magunkat akaratának, és bízzunk bölcsességében. Isten hallja imáinkat. Kiállt azért Mózes az Úrhoz mondván: Isten, kérlek, gyógyítsd meg őt.
Az Úr meghallgatta Mózes imáját, és meggyógyította Miriámot a leprából. Amikor Ezékiás király halálosan megbetegedett, Ézsaiás próféta elmondta neki, hogy meg fog halni. A király könyörgött az Úrhoz, aki megkönyörült rajta és meghosszabbította életét. A nap és a hold megállt az égen, válaszként Józsué imájára. Isten, aki meghallgatta ezen hűséges emberek imáit, meghallgatja a mi imáinkat is. Az életveszélyes válság idején Isten meghallgatta Eszter imáit, és megszabadította népét. Isten nevünkről ismer minket. Isten nevén szólította az embereket. Olvashatunk példákat a Szentírásban, amikor Jákobhoz, Mózeshez, Józsuéhez, Sámuelhez és Tárzusi Saulhoz szólt. Isten neveket adott az embereknek. Ezt mondta a híres pátriárkának. És ne neveztessék ezután a te neved Ábrámnak, hanem legyen a te neved Ábrahám, mert népek sokaságának atyává teszlek téged. Sára. Ábrahám nem volt egyedül a családjában, akinek Isten megváltoztatta a nevét. Felesége is új nevet kapott, és mondta Isten Ábrahámnak, Szárainak, a te feleségednek nevét ne nevezz Szárainak, mert Sára az ő neve. Ő nemzetek anyja lett, és királyok származtak tőle. Jákob. Jákob is kapott egy új nevet az Úrtól. Az angyal így szólt, nem Jákobnak mondatik ezután a te neved, hanem Izraelnek, mert küzdöttél Istennel és emberekkel, és győztél. Mahers Halhal-Hasbaz. Ézsaiás prófétának született egy fia, akit Isten nevezett el, egy olyan nevet kapott, ami szintén a profécia része volt. Amikor a felesége fiút szült, mondta az Úr néken, nevezd nevét, siess zsákmányra és gyorsan prédára. Jezriel. Hóseás próféta elsőszülött fia jelentőségteljes nevet kapott Istentől, és mondta az Úr néki, nevezd őt Jezrielnek, mert még egy kis idő, és megbüntetem a Jehu házát a Jezreel vére miatt, és eltörlöm Izrael házának királyságát. Ló-Ruhama. Hóseás lánya is szimbolikus nevet kapott, és mondta néki az Úr, nevezd őt Ló-Ruhamának, mert nem kegyelmezek többé az Izrael házának, hogy akármiképpen könyörülnék rajtok. Ló-Ammi. Hóseás prófita második fiát is Isten nevezte el, és mondta az Úr, nevezd őt Ló-Amminnak, mert ti nem vagytok az én népem, és én nem leszek a tiétek. Istennek mindegyikünkkel megvan a célja azáltal, hogy nevet ad nekünk. Isten számos módon beszél hozzánk. Isten mindenható, mindenütt jelen van, övé a legfőbb hatalom. A Biblia tele van olyan beszámolókkal, hogy Isten beszélt az egyénekkel, családokkal és nemzetekkel. A múltban számos különböző módon szólt az emberekhez, és ez ma is igaz. Isten minden emberhez szól alkotásain keresztül, mert ami Istenben láthatatlan, az ő alkotásaiból megértetve megláttatik, úgy, hogy ők menthetetlenek. Az egek beszélik Isten dicsőségét, és kezének munkáját hirdeti az égboltozat. Nap-napnak mond beszédet, éjnek ad jelentést. Isten kommunikált népével a múltban, angyalokon, profétákon, álmokon, látomásokon, csodákon keresztül. Sőt, még egy szamár által is. A szamár kinyitotta a száját és beszélt Bálámhoz. Isten szól hozzánk igéjén keresztül. Jézus Isten igéje, ez az egyik módja annak, hogy Isten személyesen és erőteljesen beszél hozzánk még ma is. Nem csak fenn kell tartanunk a kapcsolatot Istennel igéjén keresztül, hanem bármikor késznek kell lennünk arra, hogy mások kérdésére válaszoljunk szelídséggel és félelemmel. Amikor az ördög megkísértette Jézust a pusztában, az Úr a kísértésekre Isten igéből adott választ. Meg kell tanulnunk az igazságot, amely Isten igében található, a lélek kardját, amivel legyőzhetjük a lelkek ellenségét.
Amint Istennek minden fegyverzetét felöltjük magunkra, meg kell tudnunk állni az ellenség ravasságaival szemben. Ha tiszteljük Isten szavát és engedelmeskedünk neki, ez a kulcs ahhoz, hogy meghalljuk Isten hangját. Isten halk, szelíd hangon beszél. Amikor Illés próféta elcsüggett és szomorú, lesújtott volt, Isten váratlan módon szólt hozzá. Néha Isten a szélen, a földrengésen vagy a tűzön keresztül beszél, de a legtöbbször halk és szelíd hangon szól. Tehát figyelmeseknek kell lennünk. Isten fián, Jézuson keresztül beszél. Isten teljesen kinyilatkoztatta önmagát fiának személyén, jellemén, szavain, viselkedésén és cselekedetein keresztül. Jézus teljes lényében mutatja be Istent az embernek. Példázatokon, történeteken keresztül tanította az embereket, és különösen saját példája által mutatta be, hogyan kell istenfélő életet élni. Isten a Szent Lelken keresztül beszél. Amikor Jézus itt a földön járt, Isten általa beszélt az emberiséghez, amikor pedig Jézus visszatért az Atyához, elküldte a Szent Lelket, hogy Istentől küldött vigasztalóként elvezéreljen minket minden igazságra. A Szentlélek mindenkire kiárad, aki hisz Jézusban és elfogadja őt személyes megváltójának, és akkor a Szentlélek elvezet minden igazságra. Rendeljük alá magunkat az Atya, a Fiú és a Szentlélek akaratának. Isten minden szívet megvizsgál. Dávid ilyen felhívást intézett fiához. Te azért, fiam, Salamon, ismerd meg a te atyád Istenét, és szolgálj néki tökéletes szívvel és jókedvel. Mert az Úr minden szívbe belelát, és minden emberi gondolatot jól ért. Hogyha őt keresénded megtalálod, ha ellenben őt elhagyándod, ő is elhagy téged mindörökké. Ez a Salamon királynak adott tanács mindannyiunk számára világossá teszi, hogy Isten ismeri a gondolatainkat is. Legyünk azért nagyon óvatosak minden tettünkben és gondolatunkban is. Az Úristen a szívet nézi. Isten azt mondta Sámuel prófétának, hogy Dávidot kenje fel királlyá, elmagyarázva néki, hogy nem a külső megjelenés számít a legjobban. A szív az, amit ő egyedül vizsgál. Isten szeme mindent lát. A Szentírás jelképesen így fejezi ki, hogy Isten szeme mindent lát. Mert az Úr szemei forognak az egész földön, hogy hatalmát megmutassa azokhoz, akik ő hozzá teljes szívvel ragaszkodnak. Mert szemmel tartom minden útjukat, nem rejtőzhetnek el orcám elő, és nincs elfedve az ő bűnök szemeim elő. Aki a fület plántálta, vagy nem hallé, és aki a szemet formálta, vagy nem láté. Isten tudja, hogy mit gondolnak a gonoszok. Ekképpen felismeri cselekedeteiket, és éjjel is ellenük fordul, és szétmorzsoltatnak. Nabukodonozor király büszke volt arra, hogy Babilon nagy városát saját ereje által építette. Mikor még a szavak a szájában voltak, egy hang a mennyből azt mondta, hogy nem lesz király 7 évig, a vadállatokkal fog lakni, és füvet fog enni, mint az ökör. Később felismerte és bevallotta bűnét, és visszatért Istenhez. Isten tud a földön történő eseményekről. Az Úr Isten az égő csipkebokorból szólt Mózeshez, és megparancsolta neki, hogy vezesse ki népét Egyiptomból, és szabadítsa meg a szolgaságból. Az Úr pedig mondta, látván láttam az én népemnek nyomorúságát, amely Egyiptomban vagyon, és meghallottam az ő sanyargatóik miatt való kiáltásukat. Sőt, ismerem szenvedéseit. Isten lát mindenkit és minden dolgot, ami a földön történik. Ne aggodalmaskodjunk tehát, helyezzük bizalmunkat az Úrba. Isten tudja a múlt dolgait. Az apostol ezt mondja, tudja az Isten öröktől fogva minden ő cselekedeteit. Isten ítélete tökéletes. Kizárólag Isten, akinek a tudása tökéletes, alkalmas arra, hogy megítélje az emberiséget. Amikor az emberek felismerik, hogy egy napon meg kell állniuk a mindentudó Isten előtt, ez arra ösztönzi őket, hogy megvizsgálják életmódjukat,
Jézus mondja, mert a te beszédédből ismerteted igaznak, és a te beszédédből ismerteted hamisnak. Isten megtartja ígéretét. Isten ezt az ígéretet adta népének. És kerestek engem, és megtaláltok, mert teljes szívetekből kerestek engem. Ha teljes szívünkkel keressük őt, meghalljuk majd az ő hangját. Isten pontosan tudja, hogy mi zajlik minden ember szívében. Ha Isten ismer minket, akkor azt is tudja, hogy mind megyünk keresztül az életünk során. Nem vagyunk egyedül, és nem vagyunk elfelejtve. Isten ismeri a küzdelmeket, amelyekkel szembe kell néznünk, ismeri kísértéseinket és családunk helyzetét, és ő megígérte, hogy soha nem fog elhagyni, sem eltávozni tőlünk. Isten a szükségben mindig gyermekeivel van. Dáriusz király uralkodott Babilon felett, és Dánielt megválasztotta első miniszternek. Dániel hitt Istenben, és követte az Úr parancsait, irigy, féltékeny vetélytársai meggyőzték a királyt, hogy írjon egy törvényt, amelyben megköveteli mindenkitől, hogy csak tőle kérhet valamit, és valaki más Istentől kér valamit, bedobják az oroszlánok vermébe. Mivel Dániel naponta 3-szor imádkozott Istenhez nyitott ablakok mellett, egészen biztos volt, hogy bedobják az oroszlánok vermébe. De az Úristen vele volt, és bezárta az oroszlánok száját, és megőrizte Dánielt. Nabukodonozor király készített egy aranyállóképet Babilónia tartományában, és meghívott mindenkit a szobor felavatására. Aki nem borul le, és nem imádja az állóképet, bedobják az égő tüzes kemencébe. 3 héber fiatal azonban nem borult le a szobor előtt, és nem imádta azt, így bedobták őket az égő tüzes kemencébe. De az Úristen velük volt tüzes kemencében is, és nem égtek meg, a tűznek nem volt rajtuk hatalma. Isten Mózessel volt, amikor kivezette az izraelitákat az egyiptomi rabszolgaságból. Csodálatosan ellátta a népet a sziklából folyó vízzel és a mennyei mannával. Az Úr ketté választotta a tengert, és a nép egy száraz földön kelt át. Ugyanez az Isten azután elvesztette az ellenségét, ugyanennek a tengernek a mélységében, és szabadulást hozott népének. Ő ugyanaz az Isten ma is, aki az érdekünkben dolgozik. Ő tegnap, ma és örökké ugyanaz. Mózes halála után Isten átvezette a népet a Jordán folyón, mint egy szárazföldön. A papok, akik az Úr szövetségének ládáját hordozták, szilárdan álltak a szárazföldön a Jordán közepén. Isten Noéval és családjával volt, és megőrizte őket az özönvíztől, mert engedelmeskedtek Istennek. Mondta az Úr Noénak: menj be te és egész házad népe a bárkába, mert téged láttalak igaznak előttem ebben a nemzedékben. 40 napon át ömlött az eső, minden test meghalt, és minden élő anyag elpusztult, de Isten megőrizte Noét és családját. Az Úr velük volt. Isten elhívta Ábrahámot, hogy hagyja el a Kaldésok földjén lévő Úr városát. Kérdezősködés nélkül engedelmeskedett Isten parancsolatainak, és hitt a szövetség ígéretében, hogy nagy nemzetté lesz. Éppen úgy, ahogy ígéreteket adott Ábrahámnak, és meg is tartotta azt, nekünk is ad ígéreteket Isten. Mózes első könyvének 39. fejezetében, az 1-től a 6. versekben olvashatjuk, hogy Józsefet a saját bátyjai adták el rabszolgának. Az Úr Isten Józsefe volt az ismeretlen országban, ahol elnyerte Potifár kegyét, aki rábízta az egész háztartását. Valójában az Úr irányította úgy a körülményeket, hogy József Egyiptom miniszterelnöke legyen, különösen azért, hogy előkészületeket tegyen a közelgő éhínségre. József tudta, hogy az Úr vele van. Isten Jónással volt, amikor a hatalmas hal gyomrába került. Az Úr megőrizte őt ott, és meghallgatta imáját nyomorúságában. A hal azután kiköpte Jónást,
aki azután már elment Ninivébe, és az egész várost bűnbánatra indította. Ha bár először nem engedelmeskedett, utóbb megbánta, hogy kikerült a kötelességteljesítést. Minden körülmények között engedelmeskednünk kell Istennek. Bármit is kér tőlünk, hogy tegyük meg, nem szabad vonakodni, hogy engedelmeskedjünk szavának. Isten mindannyiunkat elhív. Az Úristen nem kér tőlünk semmit, csak a szívünket kéri. Adjad, fiam, a te szívedet nékem, és a te szemeid az én utaimat megőrizzék. Az Úr pedig arra kér bennünket, hogy tartsuk meg parancsolatait és kövessük a Szentírás szavait, hogy meghalljuk hangját. Időt kell töltenünk vele. Minél többet vagyunk vele, annál jobban fogjuk ismerni a hangját. A ti szemeitek pedig boldogok, hogy látnak, és a te füleitek, hogy hallanak. Amint növekedünk a hitben, meg fogjuk tanulni Isten hangját. Jézus így szólt: az én juhaim hallják az én szómat, és én ismerem őket, és követnek engem. Kérnünk kell Istent, hogy mutassa meg, melyek azok a dolgok, amelyek akadályozzák kapcsolatunkat vele, aztán engedelmeskedjünk neki. Ennek érdekében elmékednünk kell a Szentírás szavain. Imán és háladáson keresztül tegyük magunkat elérhetővé Isten számára. Legyünk csendben, nyugodtan jelenlétében. Az Úr így szól: csendesedjetek és ismerjétek el, hogy én vagyok az Isten. Felmagasztaltatom a nemzetek közt, felmagasztaltatom a földön. Maradjunk tiszták, igazak és szilárdak, emlékezve arra, hogy jellemünk be van írva a mennyei könyvekbe. Amen. Az Úr szentelje meg a mi szívünkbe a felolvasásnak minden egyes szavát, kiváltképpen ezeket az utolsó mondatokat, hogy meg tudjuk szentelni a mi teremtő, megváltó Istenünket a mi szívünkben, ahogy János írta első levelében, mi szeressük őt, mert ő előbb szeretett minket. Imádkozzunk mindezekért, hogy adja meg számunkra az Úr mindazokat a lelki áldásokat, melyekkel lelki templomává épülhetünk, és megmaradhatunk az ő szent jobbján. Urunk, Atyánk, Istenünk, ki lakozol a mennyekben, háladással, hálát szívvel emeljük fel hozzád szívünket, lelkünket, értelmünket, imánkat, megköszönve néked mindent, hisz mindenünk tőled van, mindenünk a tiéd, semmi sincs ne kapnunk volna tőled. Háladással köszönjük meg néked ima napi felolvasást, és add meg számunkra, hogy mindazt az igét, amit adtál nékünk, napon is, és azon túl is szívünkbe tudjuk zárni, hogy megállhassunk a megpróbáltatásokban, a lelki küzdelmekben. Mindenkor átvetve mi tárgyunkat, rád bízva magunkat, hogy te akaratod, te szándékod valósulj meg a mi életünkben, ebben az egyre gonoszabbá váló világban, hogy megállhassunk a megpróbáltatásokban, szent nevednek dicsőségét vagyoktadva mi életünkben, jellemünkben, hogyha el is esnénk, te általad tudjunk újra felemelkedni, és hogy hitszemeinket a földről mennyeiekre emeljük, mind közelebbre kerülve hozzád, mind távolabb a világtól. Az Úr Jézus Krisztus vére érdemére kérünk, hallgass meg szívünk kérését, add meg számunkra mindazokat a lelki áldásokat, mert tudod, hogy szükségünk van, hogy szent lelket templomává épülhessünk, rólad tessünk tanúbizonyságot életünknek minden idejében, megmaradva te szent jobbodon, néked szolgálva, néked élve, minden körülmények között a te akaratod, te szándékod szerint való életben megbékével, megnyugodva, az Úr Jézus Krisztus vére érdemében élve, most és mindörökkön örökké. Amen.